Ö, Sziasztok! Én Kira vagyok, és most Humanikizni fogunk. Ma minden igaz, be is fogjuk fejezni a játékot. Ja. Azt hiszem minden megküldtem, ja. Én már nagyon vártam egyébként a live-ot. Izgatott is vagyok. Ugye mostanában azért se volt nagyon stream, mert nekem suli miatt el kellett mennem nyári gyakorlatra, azaz nyáron kellett dolgoznom. És nagyon korán kellett kelnem, és nagyon korán kellett feküdnöm, úgyhogy annyira nem tudtam berakni, még kedvem se volt. De most itt vagyok, ezt mondjuk írhattam volna mondjuk a YouTube csatornámra, de elfelejtettem. Úgyhogy az a lényeg, most itt vagyunk. Mondjuk várhattam volna egy kicsit. Ez mindegy. Most nagyon megtervezem, ma 4 órát játszottam ezzel a remek játékkal. Azért, hogy erre a streamre egy kicsit úgymond ünneplő streamre, mert ugye megünneplem egy vége a gyakorlatomnak, mert annyira nem szerettem. Be akartam fejezni ezt a csodás játékot, és ezért egy térképet próbáltam csinálni. Használtam már kisebb segítségeket, ilyen térképeket. Hello Lili. Én térképeket használtam, hogy kicsit egyszerűbb legyen már megtalálni a tárgyakat, de így is 4 óra volt. Minden maradék tárgyat megkeresni. Ne is fáraszt, őszintén. Egy kicsikét. De kezdtem itt, mert itt van egy tárgy. Igen, hogy gondoltam. Mert ez a tárgy, amiért most menni fogok, az annak a... ez a helyhez random, hogy melyik ágy fog hát idehozni. Teljesen random. És reméltem, hogy az első ágy lesz, ami ezt a tüzet így észrevettem, hogy el lehet oltani pikusan. Na, itt van egy tárgy, amit innen meg is nézünk, de előtte körbenézek. Ott van valami. Így nézzük. Gyerbe. Glóriát tudok egyet csinálni. Benézek. Mi? Micsoda? A Mario meghalás hangja? Nem értem, hol vagyok.
ez a hely? Apple Vision-re hasonlít, ez... Itt még nem is létezett gondolatban az Apple Vision. Akinek új ez a játék, annyit kell benne csinálni. Nekem is. De hogy úgy érts, hogy Apple Vision, hogy ránézel. Itt van az ablak arra hasonlít. Egyébként igen, UFO írhajónak tűnik. Lehet zongorázni. Ezt sem tudom összerakni itt a történetet. Lementem a raktárba. Aztán itt kötöttem ki. Mint a halál? Mi? Mi néz ki úgy, mint a halál? Nem tudom, miért tudok aludni. Ja, erről? Érdekes. Most nem tudom, ja, ez a figur. Hát egyébként... Ide fordul. Kicsit tényleg olyan. Én most azt sem tudom. Én általában próbáltam összerakni egy történetet, de nem tudom. Itt nem tudom mi a sem. Vissza tudok menni egy tárgyáltal. Itt nézem és így... Ez mi a f... Lehet le kéne jöhetni? Hello. Hello, Zsuzsi. Hello. Hello. Szerintem minden elmegyek erről a helyről, mert nem nagyon változik. És tovább megyek a következő tárgyra, ami, hát, mehetek a nehezebben, nem olyan sokkal nehezebben elérhető, meg a könnyű elérhetőhöz, de szerintem megyek a könnyebben elérhetőhöz. És az előző terület? Itt még mindig nem tudom, mit mondjak arra. Azt hiszem itt lesz. Igen, itt lesz. Azt hiszem csak piros volt. Vagy várjál. Ez össze-vissza vibrál. Össze-vissza vibrál. Mindenféle színben, csak nagyon gyorsan vibrál, így sokszor a piros látható. Most megyünk egy úgynevezett guillotine világba. Vagy nem tudom.
Ja, megvan, ott van, igen, ott van sima piros ajtó. Meg mindenféle ajtó. Nézd, itt vigyázz kell. Bazd meg. Aki most elkapott, az olyan helyekre visz, amikből csak ezzel tudok kijutni. Hát egyébként megmutathatom, hogy ez a hely micsoda. Ilyen pocsolyák vannak itt. Oda is mehetnénk, csak most... Ott egy pocsolya van, meg van egy ilyen aluljáró, ami elvisz egy autópályához. Tákkal. Nem. Kicsi. Hát... Üdv az álmokba! Azt tudom mondani. Ez egy olyan játék, hogy így... Nem... Hogy ti nem értitek, én se értek mindent. Ez az abszolút szürreális játék. Ez a játék... hiszem... inspirált jobb pár játékot, amik kevésbé szürreálisak. Ezt elhiszem. Nagyjából tudom értelmezni, hogy mik történnek. Kedves karakterrel. Ez a nagyjából. Én pont emiatt szeretem, hogy ez a... Bárhogy értelmezted ezt a játékot. És ennél érzem azt, hogy mi az, hogy művészet alkotás, mert... És őszintén, amit... Bárhol máshol láttam művészet... Amit mondjuk... Jó, mondjuk suliba kicsit más... Milyen, de azért... Konkrétan azt mondom, hogy itt tényleg nincs megoldva ugyan értelmezés. Emiatt jó, hogy tényleg bárhogy lehet értelmezni, hogy én már mondtam erre azt, hogy itt ugye van egy olyan világ, ami hát neonfényes, akkor azt gondoltam, hogy ja, az ott bement kaszinóba, meg ilyenek. De lehet tökre nem arra gondolt a készítő. Meg hát van egy ilyen... Én építkezésnek mondom, de egyébként... amikor én megnéztem el egy térképet rá, akkor túl hasonlított egy processzorra mondjuk. Egy alaplapra. De ettől függetlenül az az értelmezés, hogy az egy építkezési terület, az nem rossz. Ja, mondjuk én imádom a szürreális játékokat, mert az ilyen szürreális játékok nagyon érdekes történetet tudnak elmesélni. Meg hogy maga már az is érdekes, hogy milyen maga úgymond világ benne. Lehet, hogy semmit se értesz belőle, de érdekes tud lenni. Ahol előbb voltam? Ja, az a
Visszamehetek oda. Ezek a padló lapok, vagy milyenek? Aminél bementem a háromszögnél. Háromszög piramisnál. Ja, visszamegyek oda. Hogy megvan. Csak. Ez? Erre gondolsz? De még nem is gondoltam. Ezt tényleg utcának néz ki, ha itt belegondolok. Máshol nem nagyon tudnám kötni is. London utcai nem nagyon voltam, úgyhogy nem tudom milyenek. Ilyen megbemerős. Olyan filmeket látom, nem sok mutatja a valóságot. Ez a piros meg a pokol. Hivatalosan. Ez itt a pokol. Azt írják a hivatalos wiki-mek. Hát... ahhoz túl élénk? Hát lehet. Vagy lehet éppen backroomsba vagyunk. Itt tudja mit. Lehet, hogy inkább backrooms vagyunk. Ja, nem is ide akartam jönni, hanem máshova megy. Oda majd később megyek. Mert ott nagyon sok tárgyat meg tudok szerezni. Megvan, hova akartam, nem is ide. Nem ide akartam jönni. Hanem van még egy tárgy. Ami meg nem itt van. De viszonylag gyorsan tud megszerezni. Persze, hogy ide jövök vissza, mert kicsit hasonlóak az ajtók. És egyébként fun fact, amit most hallasz bármelyik szobában zenét, az loopolt morajlás. Konkrétan ugyanaz megy folyamatosan. Egymás után. Ez a két szikőnek a profilképe. Köszönöm. Ez a kis macska, ami itt megy. Macskafej. Ami itt lemegy, mert látszik a izén. Játsszuk ki, én megmutattam a macskát is. Itt a macska. Átváltesz a macskára. Ja. Van egy pár tárgyam, igazából meg is mutathatom, van ilyen, hogy péka. A legtöbben ilyen mondhatni haszontalan dolgokat tudsz csinálni. De van egy-két tárgy, amivel tudsz interaktálni normálisan. Nem, hát végtelenszer tudom őket használni. Ez az esernyővel... ennyit tudok csinálni. Nem, mert ezt bármennyiszer tudod használni. Aztán itt van a... hát, másik, ami tud... csinálni ilyen... hát...
Nem jut eszembe. Időjárás változás, ez a Snowman. Ami, fanfek, azt hiszem, ezzel át tudok alakulni egy hóemberré. Igen, át tudok alakulni egy hóemberré. És akkor, amit láttatok, tüzet, az azt hiszem elolvasz. Hát, itt a kitchen knife, amit nem szeretek használni, mert ezzel bármit megölsz. Odavisz, jó, ezeket belül nem tudod megölni, de szinte bármit, ami mozog, azt megölheted. Én, mint a pacifista, nem szeretem használni. Hiába kapok érte pénzt. Nagyon sok pénzt. Ez az iPalm, ez az egyik leghasznosabb tárgy. Ezzel oda középre teleportálunk az ajtók közé. Aztán van ilyen, hogy egy túl sokat evett kedves Madocuki, ugye az a főszereplő Madocuki. Aztán Midget egy ilyen nagyon apró kis eredmény. Nem tudom, hogy ez mi akar lenni. Az és ennyit tud, és ennyit tud. Tudok magamból csinálni hetet. Nem tudom mire jó, ezen kívül, de tudok magamból hetet csinálni. Van egy furujám, amivel ugyanazt az egy nótát tudom kerülni. De van furujám. Aztán van ilyen, hogy neon. Ezzel be tudom színezni csak úgy az egész világot. Aztán azt mondja, Christmas Goose. Ezzel így nem tudom, mit tudom csavargatni a fejemet. Szerfel. Van egy fej. Ja igen, ez a kiútű. Vannak ilyen morbid dolgok. Egy fej. De vannak ilyen aranyos dolgok is. Aztán van egy lámpa, ami sötét helyeknél jó. Lefel tudod magadat kapcsolgatni. Bicycle a másik leghasznosabb tárgy. Mert jóval gyorsabb vagyok. Ígyszer gyorsabb vagyok ezzel. Mint amúgy. Van. Hogy oszvaj. Nothing special. Bár alapból hosszú haja. Ja igen, ezt már láttuk, hogy legyeket tud csinálni. I don't know why. De tudja, legyeket csinálni. Tőke is tudok lenni. Aztán még van egy traffic light, ami egy hullánál találtam. Nagyon jó kis dolgok vannak ebben a játékban. Random hulla. Vicces. Nagyon. Ezt tudom így mondani. Én nem is tudom, mi történt ez a gyerek. Egy kicsit traumát okozott neki ezek a látványok. Főleg 12 évesen, mert utána nézem. Ember.
Valami annyira érdekes, vagy épp dolgod van. Azt mondom, hogy vagy nem érdekes, amit meg tudok érteni, vagy az, hogy több dolgot is csinálsz egyszerre, hogy mondom, nem baj. Mondom, nem, értem. Közben. Egyébként örülök, hogy érdekel, akkor is, ha nem érted. Mert nem véletlenül lett a kedvenc játékom. Egyrészt mindig magányomból szerettem elővenni, és úgy elterelte a figyelmemet. Bármi miatt is éreztem magam magányosnak. Kizárt a külvilágot, bármikor is játszottam. Úgy tudom leírni, hogyha Isten az Undertale-t, hogy mint amikor legelőször játsza valaki az Undertale-t. Jó, mondjuk egyébként is az Undertale az több okból is inspirálódott belőle. Nem is veled. Pedig egy eléggé híresen klik. Akkor úgy kell elképzelni, hogy van egy tényleg egy ilyen mondhatni régi játék, ami nem is nem mondjuk olyan, mint mondjuk a Vitamin Crash Bandicoot, hanem tényleg ez a nagyon sztori alapú, ez a utam legjobban működne, mint a régi Zelda. Ahhoz tudnám még nagyon hasonlítani. Csak ez a szürreális régi Zelda, de mindegy. Össze még egy tárgy. De hogy ez a... Ezt tudom mesélni, hogy... Igen? Hello? Ez bejöttek? Köszönöm. De hogy igazán nehéz átadni ezt az élményt, hogy mit is adott nekem ez a játék. Megadta a felfedezésnek az élményét is. Meg tényleg így valami nagyon megszerettem ezt a játékot. Akkor is, hogyha néha nem adtam neki időt, hogy megmutassa, milyen is valójában. Egyébként bocsánat, néha kicsit sietve megyek végig pályákon. Próbálok nem sietni, hanem tényleg megadni neki azt a tiszteletet és időt, amit megérdemel. Már 29 perc játszom. Azt hittem, hogy 1 óra alatt meg lesz. De akkor lehet, hogy közel lesz a 2 órához, tervezett 2 órához. Most úgy megyek végig, hogy végig megyek azokon a részeken, amik kicsit különállóak, meg amik egy világhoz kapcsolódnak. Néha tud idegesítő lenni ez a zene, ami kuppolódik, de igazából legtöbb esetben pont megfelelőek célhoz.
Meg egyébként nagyon jól építi fel az atmoszférát ez a játék, hogy amikor kell, akkor el tudjon ijeszteni. Akár véletlenül is. De hogy át tud élni magát ezt. Talán miatt is szerettem meg nagyon, mert tényleg atmoszférára építés, és az a baj, hogy ez olyan, amit nem tudok átadni így, mint nézőknek. Még akkor lehet, hogy jó, mondjuk ha jelekkel, akkor biztos élvezik így is, de ezzel mégis jobban lehetne szerintem úgy nézni, élvezni. Itt azt hiszem majd hogy a rohanás jelen, hogy te meg itt vagy. Az a baj, őket nem tudod megölni. Ők csak felidegesíteni. Hát igen, ez olyan atmoszférát áraszt, amit semmilyen másik játékban nem tud érezni. Mivel mondjuk egy próbálnál lemásolni, ez nem lesz soha ugyanilyen. Meg hát ezt nagyon át kell szellemülni ezzel játékos, hogy nagyon jó elismerni, hogy tényleg tudján azt a szigát építeni, mint ez. Ja, igen, ha nem ez ide kell. És emlékszem, akkor nekem én néztem ezt egy bemutató, van ugye, ezt egy ilyen bemutató videóból is láttam meg, magyar bemutató videóból, és így mondta hát az adott illető, hogy és főszereplőnknek van az egyik legkomplexebb személyiség, legkomplexebb karakterépítés, inkább lehet úgy fogalmazott. És hát valahol tényleg igaz, mert az egész pálya, az egész játék, mindent, amit látsz, az karakternek a története. De mert mégis az álmok az valahol tényleg a emlékhez, mi emlékénkhez van köze. Közben kis érdekesség, hogy ez a NPC nem szereti, hogyha nyelvunk neki. Most meg itt válik. Gyorsabb lesz, mint a MÁV, de lassabb, mint egy tokiói vonat. És már azt hiszem le is szállhatunk, mert már vörös az ég. Igen. Itt a bosszik. Ez egy bosszúrkány sziget. Mi az? Mi a meglepő? Megállom. Ezt felviszem ott a bosszúrkányuktól a felvennivaló. Igen, itt vannak ilyen nagy különbségek. Ez nekem még furább lett, hogy itt vannak ezek a
iskolás lányoknak mondanám. Maga a zene is hozzátesz. Azt elhiszem. Engem is először, amikor itt voltam. De egyszerűen van egy ilyen nagyon fura vibe-ot. Ez, hogy itt mész, jössz ahol vannak szemünk, nem beszél. Na, ezt örömmel hallom. Nem tudom itt mi történt, de a főszereplőjét nagyon aggódnak. Szerintem még egy felnőtt embernek se kellett volna hasonlóakat látnia. Nemhogy neki. Megvan a boszorkány. Na nézzük csak. Ja, még van egy olyan is. Tudok repülni. I can fly. Nem tudom, mi lesz a vége a játéknak, de úgy érzem, hogy jogos lesz. De úgy érzem, hogy jogos, hogy érthető lesz, hogy miért történik, de nem lesz jó. Nem lesz egyáltalán. Nekem legjobban ez a... Ő kicsi. Igen. Nagyon az. Leginkább ő paráz, hogy nem tudom, olyan... A többi legalább látod az arcát, vagy legalábbis tudod, hogy... Nagyon... Ezek... Így azt hiszem, hogy jó van ilyen valami random valakik, bár őket sem nagyon szerettem nézni. Ez... Elmegyek innen. Köszönöm a vonatot. Többet ide nem jövünk. Ide. Elszámolok 20. Aztán szállhatok le. És mehetek vissza a pókolba. Vagy egyszerűen megyek innen. Ó, a legparább világot nem is mutattam. Bemutatom neked a szemgolyó világot. Szólok egy kicsit para. Ezek, lábak, szemgolyók, egy random, mondhatni, egy rituális valami háttérbe. Innen hoztam ezt az iPalm tárgyat. Legelőször én nem is akartam itt lenni. És van egy világ, ami még mindig nagyon... Én ott nem tudok lenni sokáig. Megmutathatom, de én nem leszek ott sokáig. De aztán megmutatom az egyik legnyugodtabb világot. Amit egyszerűen imádok.
De még egy kis parát mutatok. Azt hiszem, majd maximum nem tudunk aludni. A legkisebb gond. Alapból csatornába lejössz. És akkor már úgyis mindegy. Itt még nem, azt mondtad, hogy nem túl jó, de most ért egy csatorna. Miért lenne jó? Itt jössz, nem semmi para. Csak egy csatorna. Kicsit, ja, de most ért egy csatorna. Miért lenne itt bármi is? És nézd, van itt egy grafiknél. Mi lenne? Itt jössz. Nincs semmi. Jaj, majd mentek, nehogy azt mondja, hogy... És aztán így meglátsz itt a bejáratot. Fura. Ja, várjál, mutatok ki ezt, hogy jumpscare. Ja, fura rajzok. Fura személy. Aztán jóban nem szeretnék. Jóban, hát akkor tovább jössz. Egyrészt itt metró hangot hallasz. Itt van egy metró. Rászod, ez egy metró. Azt a hangot hallod itt. És ez. Meg ez. Nem mutatom. Nem tudom mi az. Ezt többször megjegyeztet már. Nem is akarom sokáig nézni. Hello, az van. Már csak 2 tárgy. Nem 3. De gyorsan felkelek. Mindjárt megmutatom. Csak valamit még elintézem. Azt mondom, hogy csak mentek egyet. Ha már 22 megvan a 25-ből. Na, nézzük is ezt a nyugis helyet. Ami azt hiszem ez lesz. Itt van. Kedvenc helyem. Még a zene is tök jó. Tök happy. Itt lennék egész nap. Ez a... hogy mondjam, ezt a... azt mutatja még nekem, hogy hol volt vidám. Ez a karakter. Hogy nekem ez maga a zene is hozzáteszi, ez nem csak az, hogy karácsony vibe, hanem ez a úgy tudom leírni, hogy ez a gyerekkori boldogságot adja meg. Hogy el tudom képzelni, hogy itt hógolyózott, itt jól érezte magát. Itt nem is találsz horrorokkal. Vagyis van egy ehhez kapcsolódó hely, ahol, de
Ezzel nem tudom, hogy másik személynek is köszön, de hello Emike. Ez a... Tényleg ez ahol vidám. És ez nagyon szeretem. Igen, csak kevés ilyen hely van, ami tényleg jó. Amit tényleg lehet szeretni. Mert megmutatom milyen az erdő. Hát ilyen. Szellemekkel. Vannak itt szellemek. Az erdőben. Nem akarom tudni, hogy miért vannak szellemek az erdőben. Szerintem jobb is, hogyha nem tudom, miért vannak szellemek az erdőben. Hogy? Miért? Miért nyomasztó? Még voltak is emberek. Mondjuk igaz, csak olyan meglepő. Nem azt mondom, hogy mondjuk lesz, hogy csak nem miért. Igen, csak hogy... Érted így. A többihez képest az a legnyugodtabb. Bár tényleg... A spinek mi ebben igazad van. Igen. Mondjuk az... Jó... Hát, hogy... Ezt így meg tudom érteni. Hát jó, mondjuk a szellemekkel teli erdő, az nem... Hát most a többihez képest semmilyen... Nem túl nyomasztó, csak hát ez, hogy most szellemekkel van teli. Ja. Benne van, hát pont amiatt ijesztő is a backrooms, hogy tényleg üres. Úgyhogy meg tudom érteni, csak így furcsáltam. És most megyünk el nagyon sok tárgyért. Igen, nagyon sok tárgyért. Szám szerint 3-ért. Utána felkészülünk az endinghez. Elbasztam, rossz helyre mentem. Vagy pont, hogy jó helyre. Nem, most jó helyre megyek. Azt hittem elbasszam. Nem basszam el. És jó. Azt hittem jó helyre. Nem. Egy előbb kellett volna menni. Na most... ide vagy... Jó persze, ide jövök. Legalább 3-szor. Aztán majd meglátom. Így fel, így. Először ide jövök. Így. Jaja. Egyébként van egy Mars nevű hely, ami... Láttam egy-két képet róla, és ilyen nagyon fura. De majd ha odajutunk, akkor még jobban látni fogjuk, hogy rohadt fura hely. 6 nézőm van? Jó, ennyi nézőm már régen volt. Ennyi nézőm, ez a debut címnél volt.
Na, az első tárgy, amiért elmegyek, az itt lesz. Mit beszélni kell? Rendben, rendben. Úgy hagyjatok. Ja. Úgy tudom, hogy japán Madozuki, úgyhogy mondjuk lehet. És lehet, hogy ez egy japán falu, bár szerintem jobb házak vannak ott, de mivel hát lakása van Madozukinak, a főszereplőnek, lehet, hogy így emlékszik falura. Na, meg is van. Ne kérdezz, miért van itt videójáték. Ilyen random humanity momentek. Majd lesz egy ilyen kicsit érdekes, vagy talán vicces jelenet is. Épp iszok, azért álltam meg. Megkezdtem már kiszáradni. Ez egy... Azt hiszem én, hogy ez olyan, mintha játszott volna valami RPG-vel, és ez így megmaradt a fejében, és erről úgymond nem álmod, hanem... De... Konkrétan álmodik erről. Így beleégett a retinájába, az emlékébe. Jó kis RPG. Itt lejövök. És itt van még egy tárgy. Na és... Ez a bucsú. Viszkvis. Na és már csak 2 tárgy. Már csak 2. És befejeztem a játékot. Lassan már nem fog kiférni ide a tárgyak listája. Nem fog kiférni. Ezt még úgy 2-szer megcsinálom. Hogy itt lejövök. Háromszor is, hogyha ez a modern ember, mert Tornilingen a nevük, amit ha lefordítjuk, a modern ember lesz. Oké, még most nem fog elkapni. Tovább is. Mondjuk egyébként hát ahol most menni fogok, nem a pokol, már mondjuk a pokol is olyan, hogy nem annyira para számomra, bár lehet emiatt, mert megszoktam. Inkább ez a kopár. Hát ezt meg így nem úgy para. Ez a... Ó, tök jó. Tök jó. Lesz egy pár óra, mire megtalálsz, de mindenhova nézve, azt tudom ajánlani, mindenhova. Legyél olyan, mint egy igazi looter. De egyébként tök
tök jó, hogy legalább egyik őtöknek ennyire megtetszett. Egyébként van ennek fanjátéka, amit szintén ki szeretnék vinni, ami annyit tudok arról, hogy nem csak egy endingje van, meg lehet a tárgyakat kombózni. Hát igen, az már biztos, hogy nem kapsz annyi szívrohamot, mint a Phasmótól. Remélhetőleg. Ez egy trükkös, tud. Hát igen, főleg úgy, hogy vele szoktam is beszélni hívás. És hallgathatod, hogy mennyire tetszik ez a játék. Itt oldalt? Itt oldalt kell. Ez egy másik világhoz visz. Ezt mire észrevettem, hogy itt van, hát volt pár perc, és itt még nem megyünk fel, mert fent van egy tárgy, nem megyünk még fel, hanem itt átjön valahogy. Hello! Átjössz, és látod, az egyik legrandomabb eventet. Madárember parti. Ezen itt néztem, befotóztam, megfogtam, screenshotoltam, és itt mi a franc? Itt. What the fuck? Olvastam, hogy van ilyen, de így el sem tudtam képzelni, hogy ez így mi. Így úgy láttam, hogy... Igen. Igen, legalább jó érzik magukat. Közben azt hittem, hogy valaki... valaki kokkot, azért mondtam, hogy igen. Hát igen, legalább jól érzik magukat, csak ez ilyen teljesen random volt, hogy így nézelődök, mondom, megnézem, mi van erre. Aztán így... táncolnak. Hallgatnak zenét. Hát zenét aztán hallottam őszintén, mondom, hát ez, mi lehet ez? Táncolnak. És hallgatnak zenét. Meg várjál, le volt rakva még egy piknik is. Nagyon el voltak ezek a madáremberek. Nem baj, majd még haladsz az eventen. Na itt van az utolsó előtt. Mert nem is találom. Üsszent itt össze-vissza. Az igen. Közben így észreveszem, hogy kicsit össze-vissza csinálni ez a... Head slime vagyok ebbe a effektbe. Bicycle. Nem baj. Nem baj. Majd máskor csinálom az eventet, ha lesz még. Az azt hiszem, ez a ház, ahol csináltak. De erre van a lámpa. Igen. Vannak ilyen házak. Hello, uram vagy hölgyem. Látom, maga melegíti a vizet.
Kár, hogy nem ülném, mert lámpa vagyok. Lámpaként úgy hallottam, nem egészséges fürdeni. De azt hiszem, hogy most is jön az utolsó keresése. 15 órát játszottam ezzel a játékkal. Ó, nem, streamekben játszottam 15 órá, mert streamekben ezzel az órával együtt olyan 7 órát játszottam. Akkor 15 óra után. Végre be fogom fejezni. Nekem ez egy kicsit értetlen. És direkt nem is játszottam, hogy az endinget úgy nézem, hogy körülbelül semmit se tudok róla. És ugye a véleményem emiatt úgymond tiszta, vagy hogy mondjam. Ilyen első reakció. Például itt lesz, amit keresek. Ma úgy van, hogy van egy ilyen, hát ilyen kiálló izék egymás mellett, majdnem ugyanolyanok, és azokon átmész egy bizonyos irányba, akkor átvisz egy másik részének ennek a pályának. Csak ez egy végtelenített pálya, úgyhogy hát úgy végtelenített, hogy folyamatos, hogy van egy széle, de az hogy mondjuk elérsz a végéhez, akkor másik végének kilócs. Egyébként lehet. Van benne valami, én azt mondtam, hogy lerúghattam minden, de a leégés is teljesen valid. Kicsit már fáztam. Kikapcsoltam most a Nikonit. Meg már túl edzett lett a levegő. Úgy érzem, hogy fogják néhány a fejük. Ilyen poén után. Hát ilyen kicsit sivatagosodott a rész. Ott globális elmelegedés. Itt volt. Hát 2003-ban készült a játék. Hogy a picsában meg? Persze, amikor meg streamen kívül vagyok, egyben megtanálom, egyben megvan. Megjósult a globális elmelegedés. Úgy, mint a Simpson család, hogy izé lesz a elnök Trump. Egyszer csak meg lesz. És emlékszem, hogy első részekben is így veszem el 30-szor. Az a jó, hogy az online változatban van hozzá térkép alapból. Ugye azon meg jóval egyszerűbb minden megtalálni. Közben nekem se kéne kiszállni, főleg itt Simfa közepén. Hol van? Most már tudom, hol van. Itt kell felfelé menni. Azt nem tudom hol. Na itt van, erre gondoltam, ez egy ilyen eltjáró, hogy így csinálod. Aztán felfelé mész, és már ott is vagy a következő. Mondom, ott is vagy. Nem, ott is vagy.
Jó van, na, mert azt gondoltam, hogy egy óra alatt meg lesz minden. A franc gondolta volna, hogy még itt leszek, az se tudja meddig. Az utolsó tárgy miatt? Na, hogy most legyen áramszünet? Mert megverem. Megverem a játék. Bocs, nem a játék, a áram szolgáltató. Hol a picsába van? Már bocs. Én esküszöm, most kicsit elveszem. Úgy tűnik. Vagy én értelmeztem rosszul térképet is. Délután tök véletlenül találtam meg a utolsó tervhez vezető utat. Azt mondja, hogy itt átmegyek, aztán kicsit oldalra, és lehet, hogy ez volt itt a probléma. Egyébként nektek elmondom, terítés kéne találnom. De én nem találok terítést. A franc van itt. Hol van? Hát igen. De legutóbb így találtam meg. Hát igen. Úgy a francba kell oda elmenni. Hogy a rohadat! Így kell oda menni. Teljesen rosszul értelmeztem a térképet. Tök véletlenül mentem jól. Mert hogy nem így kell oda menni, így. Egy random kígyószerűségek. Jó van, jó van. Legalább nem egy órát bolyongtam itt. Csak rájöttem, hogyan működik ez a fos. Most, hogy mondod? Tényleg? Zira. Mit keresel? Egy álomba? Nehogy problémát okoz. Ja, egy ártatlan kislény. Bár az ártatlanságát kicsit megkérdőjelezem, miután mindent meg tudsz késelni, de ártatlan élet. Random kifeszítetlen áramfej izék. Ja. Na, és most megyünk egy érdekes és jó kis részet. És persze, direkt nem fogok biciklizni. Sétálni fogok. Kurva lassan, sétálni fogok. Megyünk fel az éghez, az istenekhez. Egy piramis vagy mind. Egy maja piramison. Megyünk a majákhoz. Hát ha megjósolják, hogy most tényleg vége lesz a világnak, vagy nem. Meglátjuk. Fel az égbe, zöld égbe. No. Hát most megyünk fel a zöld égbe, de nem kék a fű. Mert hát tudod, lehet kék a fű és zöld az ég. Itt csak zöld az ég.
meg lehet. Ki tudja. Én nem mentem fel, hogy mi van, úgyhogy fogalmam sincs, mi van fenn. Lehet, hogy csak egy bedúbolt... Lehet, csak egy bedúbolt... Így van. Nem, nincs bedúbolva. Egy kifejezett erdőt raktak ide. Mi a franc? Ide raktak egy erdőt. Hát valaki unatkozott. Én azt látom. Valaki rohadtul unatkozott. Még padok azért. Meg! Is felkatjuk. Az a kérdés. Meg valaki ellopta a napot. Vagy csak este van. De kurva szép a kilátás. Ja nem. Csak Tokiót látom. Szerintem ez a Fuji hegy. Ez a hegy. Ide nem jövünk. Jó van, de... Oda szerintem nem kéne bemenni. Van olyan érzés, hogy nem jó ötlet bemenni. Hát a jobb ötlet itt üldögélni. Ne! Ide hozott Escanort! Itt rosszabban. Szusz! Ide raksz Supernovát. Szerintem arra felé kell menni, ahova nem akarok menni. Szerintem pontosan ugyanarra kell menni, amerre nem szeretnék menni. Nem majd tudok aludni. De egy űrlény vagy mi? De most teleportálsz. Értem. Nem akarsz beszélni. Akkor baszunk. Ha nem akarsz beszélni, akkor basszulj meg is. Teleportáljál magadba. De szerintem, ahol Fuji egyen vagyunk. Nagyon úgy tűnik, hogy kirakott. Ne, azonban ne. Miért vagyok egyedül? Bármint. Jó, eddig. Tudom mi ez a hely! Ez egy csodás. Erdő. Legyünk ide. Jó, akkor már annyira nem félek. Hát csak az a kérdés, hol a francban van az utolsó? Nem is kértem, hogy ne csinálj sem. Komolyan. Nem lehet meg a tárgy. Mert egy szellemvilágban van az utolsó tárgy, ami nem úgy néz ki. De az meg itt van valahol. A szellemvilág. De nem tudom, hol a viharban van az a szellemvilág.
Fogalmam sincs, hogy hol van. Nem néztem meg, nem is voltam itt. Hol van a biciklim? Elrúgták a biciklim. Megnézhetem, meg megpróbálom ezt a rohadt teleportálós szart elcsipnegetni. Talán ott tovább tudok menni. Nem tudok tovább menni. Úgy tudtam! Úgy tudtam! De úgy tudtam! Hogy kétszer megnyomtam. Mondom, biztos ez váltogatja. Az van, hogy azt tudtam már legelején, hogy ezek a virágok nem véletlenül interaktálhatók. Nem véletlenül lehet velük ezt csinálni. Tudtam, hogy ez átváltja a világot a szellemvilágá, mert ugye most megyünk a szellemvilágba. Tudtam, hogy túl sokszor nyomogattam a virágot. Ez számomra nagyon para. Számomra nagyon para az a hely. Tudom, csak most iszok. De legalább nincs a háttérben semmi. De legalább a háttérben nincs semmi, igaz? És akkor egy jumpscare. Igen. Szellem, hol a picsába vagy? Engem is. Szellem, hol a picsába vagy? Szellemecske. Nem most kéne bújtosni. Végre, hogy itt vagy. Ezt lementem, megmutatom még az utolsó tárgyat. Lementem. Én még elmondom 20-szor. Aztán befejezem. Mert még nincs így befejezve. Az utolsó dologhoz nem kell sok mindent csinálnom. Hol a kicseszett utolsó tárgy? Itt van. Ez az utolsó tárgy. Emberek, én el sem hiszem, hogy lassan, tényleg befejezem a játékot. És jól látod, egy bugyi van a fején. Lerakva. Na. Mentek. Hát, inkább kétszer ments. Mondta egy bölcsember. Most jön az utolsó dolog, amit meg kell tennem. Ami, megmutatom mennyi. Nem ez. Nem ez. Várjál. Meg kell néznem, hogy a francba kell kidobni a tárgyakat. Mert eddig nem kellett kidobnom. Ez most volt. Most volt, hogy hogyan kell.
Ki kell dobni. Ki kell dobni a tárgyakat. You can get rid of. Majd meglátod. Az ending miatt kell. You can rid of the effect in the room of doors. Ötöset tudom kidobni. Jó, akkor kezdjük. A francra kell kidobni. De ki akarom dobni? Hello, játék, ki akarom dobni? Vagy az sem mindegy, hogy melyikkel kezdem? Tehát azt írta a játék, hogy ez is lehet. Vagy lehet, nem mindegy, melyik ajtónál kezdtem. Játék, dobd ki! Dobd ki! Please, dobd ki! Most nem fogom látni a chatet, mert megnézem, hogy... Jó, mert... Ki... Itt... Off... Effect... Mert... Nem tudom, mit rontok el. Vagy lehet használat között tudom eldobni? Lehet csak használat között tudom eldobni. Ó, megvan, hogy kell. Fel kell venni. Majd úgy kell nyomni a töst. Csak ez nem egyértelmű.
Így szépen körbe leteszek minden. Hát igen. Most kicsit kategorizálom. Már próbálom kicsit szimmetrikusan rakni. Igen, így. Nem, csak ha már befejezem, akkor legyen úgy befejezve, hogy tényleg valahogy legalább kategorizálni, meg szimmetrikusan. Most így, hogy nem, ezt pont nem sikerült szimmetrikusan rakni. Mindegy. Nem tudom miért nyomtam, de jó lesz, mert így is. És valahogy le lesz rakva minden. És nem szimmetrikus, ez van, nem tudom szimmetrikusan rakni ezt a pályát. Igaz. Ó,
Ó, milyen kis szuki. És még minden titkot nem is találtunk meg. Szóval minden titkot nem találtunk meg. Lehet most én képzelődök, de mintha kicsit világosabb lenne a képernyőm. És az utolsó. Felkészültél? Megnyomom a gombot. Menjünk. Tutoriát, ezt ki kell dobni. Szerintem ezt nem kell kidobni. Na. Jól látom. Remélem nem látom jól. Nem, az nem az, nem. Még biztos, hogy nem azt rakott oda, amit... Nem látod? Azt a lépcsőt az erkélyen? Én ahhoz nem fogok köszönöm. Én ahhoz nem. Én azt hittem, hogy nem én fogom a halálba vinni. Hanem itt elindul, és akkor történik, ami történik. Jó, mégis én vagyok Madotsuki. Ez a zene nem segít. Ez a zene nem segít. Ez a zene nem segít. Én ezután így mondom, ha már végeztem a játékkal, megiszok egy sört ünneplésképp. Háttér se. De így már nem akarok. Nem érzem azt, hogy nem. Annyi, hogy ezek a medúzák, ezek az álomban voltak benne. Látjátok, hogy kit csináltam, mivel? Hát... Nem volt meglepő, de hát akkor is. Mit? Mi a jó oldala? Mondd mi a jó oldala. Ez igaz.
Én annyit tudtam a endingről, mert véletlenül, mert nem tudtam, hogy le fogják egy videóban spoilerezni, hogy ezek itt, ezek a jellyfishek ott lesznek az endingnél. És ezt lelőtték. Nem volt meglepő, mert tényleg gondoltam ilyesmire, hogy ilyesmi lesz, és de akkor is így. De pénzkínálám. Ez egy nagyon jó kaland volt. Tényleg. Jó, de sajnos, vagy nem sajnos, ha én se szeretem, én se technikai szeretem, de ennél számítottam ilyesmire. Bár örülök, hogy kedves kikiemel. Igen. Kedves kikiemel azért nem mutatja meg csak a végeredményt. Látjuk az elejét, látjuk a végét, de azt, hogy mikor a becsapódás, azt nem látjuk. Meg hát most sose látjuk Madocuki szüleit. Sose. Igen. Pont ez, hogy nagyon szomorú, és értem miért történt. Akkor is. Meg egyébként az is pozitív dolog, hogy egyedül majdnem, hogy semmi segítség nélkül csinálta meg a játék nagy részét. A végén kellett egy kis segítség, de azt sem használtam nagyon. Nem néztem meg konkrétan, hogy hol van, hanem tényleg csak annyit, hogy oda, hogy tudok eljutni. Ez egy élmény volt. És ha ilyen vége is lett, örülök, hogy vége lett. Minden igaz, a remake-et változatban más ending van, de azt is hallottam, hogy az nem lett túl jó. Én megvettem, mert nagyon szeretem a játékot, meg ugye minden igaz Kikiyama besegített be ugye a remake-be. Majd azt megnézhetjük, hogyha érdekel teket. Úgy. Nézzétek, most benyomtam a Entert. Szépen lassan elsütítül a kép. Köszönöm egyébként, hogy megnéztétek ezt, és itt voltatok. Nagyon jó lezárás volt így, hogy volt is, aki nézte, meg viszonylag aktív volt a chat. Én szerintem lezárom a streamet. Köszönöm, hogy megnéztétek a mai adást. Nem akartam elindítani játékot. Igen, ezt megígérted. És köszönöm, hogy be is tartottad. Mondjuk egy ígéret az akkor szép, hogyha be is tartják. Úgy szokták mondani. Jó éjszakát mindenkinek, és el ne felejtsétek, hogy adjon el a reményt.